Sziasztok! Ez itt újra az Unboxing Channel, és ma egy különleges videót hoztam nektek. Ma ugyanis nem egy, hanem több terméket fogunk kicsomagolni, de ez nem véletlen, mivel ezt így egyben lehetett rendelni, kivéve ezt, mert ezt külön rendeltem. Ma az Insta360 One X2 típusú 360 fokos kamerát fogom nektek unboxingolni, méghozzá a Creative Packban kapható változatot, amihez sok-sok kiegészítő van, illetve még rendeltem hozzá egy ilyen bullet time kordot, erről majd egy kicsit még mesélek, hogy miket tud, és megnézzük együtt. Néhány szót szeretnék először is mondani a kameráról. Ugye ez egy 360 fokos kamera, ami 5,7K felbontást tud, de tud egyébként elég nagy látószögű egy lencsés videókat is csinálni. Akkor ugye, hogyha mindkét lencsét használjuk, akkor kapjuk az 5,7K felbontást, nagyon szép stabilizált képeket, illetve videókat tudunk vele csinálni. A horizont az mindig színbe lesz, ezt le tudjuk lokkolni. Olyan videókat tudunk vele csinálni, mint hogyha drónnal az ember után vagy előtt mennének, és nagyon klassz effekteket lehet vele csinálni. Ugye az idővel is lehet játszani, felgyorsítani a videót, lelassítani a videót, illetve ugye ezzel a kis kiegészítővel, illetve ezzel lehet olyan videókat csinálni, hogy ugye ehhez hozzákapcsoljuk a selfie botot, és megpörgetjük a fejünk fölött. Ennek egy új verziója ez a zsinoros megoldás. Fejünk fölött vagy testünk mellett pörgetjük a kamerát, és egy nagyon-nagyon jó effektes videót kapunk ezáltal. Ezt is ki fogom majd próbálni, még én sem csináltam ilyet, illetve tudjuk egyébként klónozni is magunkat. A videón körbejárjuk mondjuk a kamerát, és különböző klónokat csinálunk magunkból, ez is jól hangzik. Tudunk vele csinálni olyan felvételeket, mint hogyha egy FPV drónnal készítettük volna, például egy ajtónyíláson vagy ablaknyíláson bedugjuk, másik oldalról pedig szintén bedugjuk, csak ellenkező irányba, és ezt már a mesterséges intelligencia úgy összevágja, mint hogyha egy folyamatos mozgás eredménye lenne, és ez is egy nagyon egyedi videót hoz létre így. Tudunk olyant is, hogy a képernyőn kijelöljük, hogy például egy állatot, vagy embert, vagy tárgyat szeretnénk követni, ugyanúgy, mint például a DJI termékes, például a stabilizátoruknál, vagy az újabb drónjaiknál, ugyanúgy húzunk az ujjunkkal egy kis kockát, és követi, illetve, ami még egy nagyon jó dolog ebbe, hogy az alkalmazás, amit adnak hozzá, azon mindjárt a telefonon meg is tudjuk vágni. Én úgy hallottam, hogy úgy az egyszerűbb és a kreatívabb, de egyébként a számítógépre is van szoftver, azzal is meg lehet vágni. Tud egyébként olyant is, ami egy nagyon jó funkció, hogy csinálunk egy videót az utcán, egy nyüzsgő utcán, és leszedi róla az embereket, és olyan, mintha csak mi lennénk a városba. Ez is egy érdekes dolog, ki szeretném majd ezt is próbálni, bár most ugye a vírus helyzetre való tekintettel ez akár még enélkül is összejöhet. Illetve, ami egy nagy újdonsága az egyes verzióhoz képest, hogy ez 10 méterig tok nélkül is vízálló, illetve még amit újítottak rajta, az az, hogy 4 mikrofonja van, így szebb audio hatásokat érhetünk el vele, illetve tudjuk Apple Watchról, AirPodsról is vezérelni, hangvezérlést is tud a kamera, tud olyan felvételi módot is, amikor mindkét lencsével, amit fölvesz, ultra nagy, ultra széles látószögben, és egy képernyőre rakja a két videót, lehet vele egyenesen Facebookra, YouTube-ra, Instagramra élőzni, Twitterre is, akár TikTokra, ki mire akar. Használhatjuk a készüléket webkameraként is, tehát a felhasználási lehetőségek igazából nagyon sokrétűek, szinte végtelen, illetve még ami nagy változás az első generációhoz képest, hogy az 1050 mAh aksi helyett ebbe már 1630 mAh az akkumulátor, így sokkal magasabb, tehát sokkal tovább bírja az aksi, nem kell olyan sűrűn cserélni,
illetve ennél az egész oldala így kicsúszik, és úgy van bent az aksi, nem ilyen kis kinyitható ajtó, mint az első verziónál. Én azt megmondom őszintén, nem tartom egy nagyon jó dolognak. GoPro-val is, tehát a GoPro-nál is ugyanez a megoldás, és nem is jó. És akkor nézzük is, hogy miket kapunk a kreatív csomagba. Ugye egy selfie botot, magát a kamerát, illetve ehhez mellékelnek egy Insta360 márkájú, 64 GB-os Class 10-es U3-as memóriakártyát. Mindjárt megnézzük ezt is. Egy lencsevédő, erről már ugye esett szó, ez a Bullet Time Cord, illetve erről is esett már szó, ezeket is mindjárt megnézzük. Szerintem kezdjük először a selfie bottal. Úgy tudom, hogy az első verzióhoz képest ezen is fejlesztettek. Ez nagyon dizájnos egyébként, én úgy gondolom. Ezek az ilyen mintázatban nagyon jól néz ki, és egyébként ez a rész ez gumírozott. Itt rajta van az Insta360 felirat, illetve Designed for Bullet Time. Kinyitani úgy tudjuk, hogy elfordítjuk ebbe az irányba, és szépen kihúzzuk. Hogyha jól emlékszem, akkor 107 cm-re lehet kihúzni, és hogyha rögzíteni akarjuk, akkor csak megcsavarjuk másik irányba. Hát ez most ugye nekem nyilván nem fog beleférni a frame-be, de egy ilyen hosszú dologról van szó, úgyhogy igazából ez mindenre elég. Összehajtani pedig úgy tudjuk, vagy összecsukni, hogy elfordítjuk ebbe az irányba, és utána összetoljuk, majd megint ebbe az irányba, másik irányba visszafordítjuk. Aztán akkor nézzük meg ezt a Bullet Time handle-t. Kapunk mellé is használati utasítást, illetve figyelmeztetéseket, és akkor maga a termék. Ez így most úgy látom, hogy úgy érkezik, hogy ki van lokkolva. Ugye így körbe tud forogni, két ilyen kis kupakot is kapunk, amik védik a csavarjait. Ugye ide föl tudjuk rakni a kamerát, és akkor abban az üzemmódban tripodként funkcionál. Ilyen kis tripod, most nem egyenletes, hanem a felszín. De ebbe a módba, hogyha itt a lakat felé ezt elkezdjük csavarni, akkor le tudjuk lokkolni, és így egy stabil felvételt csinálhatunk. Hogyha pedig összecsukjuk, és ezt a zárat kizárjuk rajta, és ide felcsavarjuk a selfie botot, akkor a selfie bot végén pedig a kamerát, ezt meg tudjuk pörgetni a fejünk fölött, és úgy készülnek ezek a nagyon szép felvételek. Akkor ugorjunk is a következő dologra, csak közben nekem kell elpakolnom. Igen. Nézzük akkor a lencsevédőt. És még le van zárva. Ugye ennek is itt van, hogy a mihez való. Egyébként egy nagyon szép csomagolása van. És akkor így kis használati utasítás ehhez is jár. Mellékelve kapjuk a lencsevédőt. Ez én úgy tudom, hogy ilyen kis gumis. Igen, egy ilyen nagyon kellemes anyaga van. Ez ugye megvédi a mindkét lencsét, mert azt tudni kell róla, hogy nagyon sérülékeny ez a kamera. Soha ne rakjuk úgy le asztalra sem, semmilyen felszínre, hogy a lencse nincs védve. Úgyhogy ezt én mindenképpen hasznosnak találom hozzá. Tehát érdemes ilyen pakkot venni hozzá, amiben ez is bent van. Aztán itt van ez a zsinóros cucc. Bullet Time Cord. Hasonló a csomagolása, mint a lencsevédőnek. Ehhez is kapunk egyébként használati utasítást. És akkor itt van maga az eszköz. Egy ilyen körkörös mintázata van, így nem csúszik ki a kezünkből, és rugósan van benne egy ilyen madzag.
ezt így ki tudjuk húzni. Ez még egyébként szerintem hosszabb is, mint a selfie botos megoldás. Ugye ezt rácsavarjuk a kamerára, ezt a kis csavaros részét, és így tudjuk használni. Ez pedig szerintem a mechanizmushoz kell, ez a kis dolog rajta. Ezt nem tudom biztosan. És akkor a lényeg, ez most jön, maga a kamera. Ugye ide ráragasztották ezt a memóriakártyát, ezt gyorsan kiveszem. Ugye ez is egyébként nekem nagyon tetszik, hogy még erre is figyeltek, hogy még ez is Insta360 márkájú legyen. És akkor felvágom a nylont. Szeretem, hogyha egy cég figyel a részletekbe, mert ugye szokták mondani, hogy az ördög a részletekbe rejlik. Ilyen kis apróság, amik... Először is nézzük egyébként a dobozt, itt van néhány adat róla, hogy miket tud a készülék, ugye ezekről beszéltem. Hyperlapse-et is tud, 4 mikrofon, hangvezérlés, illetve még egyébként az is egy változtatás az előzőhöz képest, hogy egy színes kijelzőt kapott, és látjuk rajta az élő képet. Itt van néhány ilyen felvétel, illetve itt is hogy miket fog tartalmazni a doboz, de ezt inkább nézzük meg személyesen. Ilyen, mint egy telefon doboz. Itt egyébként védve van a készülék, ide bele van integrálva egy ilyen kis tároló, és akkor itt van maga a készülék. Egyébként nagyon szép. Ahhoz képest, hogy mekkora, egyébként így az első benyomásom az, hogy elég nehéz, tehát úgy érződik, hogy van benne anyag. Nagyon szép kidolgozás. Itt van benne ez az akkumulátor, ez a kis fedél, ez pedig az USB-C csatlakozót rejti, ugye ezzel tudjuk tölteni a készüléket. Egyébként 1,5 órát bír az akkumulátor egy huzamban. Itt van rajta kijelző, bekapcsoló gomb, illetve nem, az valami menügomb lehet, mert a bekapcsoló gomb itt van rajta. Itt van a másik szenzor, itt van egy mikrofon, még egy mikrofon, még egy mikrofon, illetve valahol ezen az oldalon is van, tehát mind a 4 oldalán van mikrofon. És akkor most, ugye még ezen rajta van a lencsevédő kis fólia, de még így is inkább a dobozba teszem le. És nézzük, hogy mi van még. Ez alatt már nincs semmi, ez nem is kivehető, úgyhogy akkor ezt félre is rakom. Akkor ebbe adják a tartozékokat. Nézzük, hogy mik vannak hozzá. Ugye az akkumulátor az már bent volt a készülékbe. Aztán itt adják hozzá az USB-C-s töltőkábelt. Egyébként a részletek, ezen is rajta van, hogy Insta360. Tehát ez is tök jó. Én szeretem az ilyeneket, legalább ugye tudjuk, hogy minek mi a kábele. Akkor adnak hozzá egy kis tokot. Ugye, hogyha nem a lencsevédőt használjuk, akkor pedig mindig ebbe tároljuk. Én szerintem ez a javallott. Föl tudjuk akasztani nyakbalkasztóra is. Ezen is itt van az Insta360 felirat. Ilyen kis kellemes puhatok. Akkor nézzük, hogy még mi van a dobozban. Használati utasítások. Az nem kell. Illetve nézzük, hogy még mi van. Hát ez igen, egy törlőkendő. Ez is azért hasznos, mert nagy a kamera felülete. Ezen is rajta van az Insta360 felirat. Ez is tök jó kis dolog. Illetve még két matricát is adnak mellé. Úgyhogy ennyi volt a dobozba, illetve ugye ez meg a dobozon kívül.
Akkor ez a videó ennyi lett volna, köszönöm a figyelmet, remélem tetszenek a videóim, hogyha még több ilyen tartalmat akartok látni, akkor iratkozzatok fel a csatornámra, hogyha pedig bármilyen kérdésetek van, akkor kommentben jelzitek, és próbálok válaszolni minél előbb. Köszönöm, sziasztok!